Redőnyeiknél fontos megemlíteni, hogy hőszigetelt alumínium-lamellás redőnyökkel is foglalkozunk. Lehet kérni többféle színválasztékkal, akár faeres, akár ralsz színskálának megfelelően bármilyen színre festve ezeket a redőnyöket. Lehet kézi működtetésű a redőny, illetve lehet motorizálható. Ezeket a motorokat akár kapcsolós, akár rádióvezérléses motorokkal lehet kérni. Akár foiles változatban, akár fehér színben, akár az ralszínskálának megfelelően bármilyen megoldással. Ezek a redőnyök alumíniumtokkal, alumíniumlamellákkal, alumínium lefutólábakkal rendelkeznek. A lefutólábak mindig kefések, hogy a zörgéstől ugye megvédjük a fülünket, hogy így mondjam. Lehet mindenféle kiegészítőt kérni hozzá, akár rovarhálót, utólag beépíthető rovarhálót is, vagy hogyha ablakokról beszélünk, akkor ezt is lehet ugye függőleges mozgatású rovarhálókkal kérni. Itt egy nagyméretű redőny van kirakva, amihez egy pliszé rovarhálót szoktunk javasolni, ahol majd a rovarhálóknál említést fogunk hozzátenni. A redőnyöknél azt is fontos elmondani, hogy ezeket a redőnyöket nem csak ezzel a homogén egyszínű vagy faeres változatban lehet kérni, hanem akár vakolható előlappal is. Így a külső homlokzati színhez is tudunk alkalmazkodni. Belső tokos vagy ráépíthető tokos redőnyökkel is foglalkozunk. Maga a redőnydoboz az műanyag, viszont a lamellákat lehet kérni hőszigetelt alumínium lamellákkal. Nagyon fontos tudni itt a redőnyöknél, hogy ha motorizáljuk a redőnyöket, akár kapcsolós vagy akár rádióvezérléses motorokkal, későbbiekben akár az okosház vezérléssel is tudjuk majd őket működtetni. Ezek nagyon intelligens vezérlések, modern technológiát képviselnek, és egy táblagépről, egy mobiltelefonról vagy egy számítógépről, akár külföldről is tudjuk őket vezérelni. Beállítható a vezérlésnél az is, hogy mikor emelkedjen fel a redőnypalást és mikor záródjon le. Itt ugye egy kicsit meg tudjuk téveszteni a környezetünket, még akkor is, hogyha nem vagyunk otthon. Mintha otthon tartózkodnánk, ez egy nagyon praktikus megoldás és kényelmes.